Üdvözlök mindenkit egy újabb Elliott éves kitekintővel. Most az Ethereum után megnézzük a Solánát is, mert itt vannak azért fejlemények, és nagyon update-elni kellett a chartomat, kicsit átnézni a dolgokat. De mielőtt bele is vágnánk, továbbra is szeretném reklámozni a Discord közösségünket. Igazából nagyon sok mindent megosztunk ott ingyen, van membership programunk is, tényleg mindenkinek megéri belépni, megnézni, hogy mit is csinálunk ott, nagyon jól kiegészítjük azokat a tartalmakat, amiket YouTube-ra töltünk, sőt még teljesen más tartalmakat is rakunk oda fel, nem csak Elliott Wave-es elemzéseket, hanem a pozícióinkat és más elemzési technikákat is. Szerintem nagyon sokat lehet tanulni, nem csak tőlünk, hanem a memberektől is, akik ott kereskednek nap mint nap, úgyhogy érdemes csekkolni. Itt a Solánánál ugye láttunk egy breakoutot, és az előző update végén azt mondtam, hogy nagyon bullish a technikai, és hogy ez nem áll egyben azzal, hogy az Ethereum meg azért eléggé bearish-ra váltott, és igenis láttunk akkor most egy sell-offot a Solánától, és ez várható is volt. Én is ezt mondtam, hogy igazából attól még, hogy bullish volt a technikai, várnám sell-offot, és át kell rajzolni, hogyha ez bejön, és tényleg ez volt, át is kell rajzolni most egy kicsit. Most itt igazából ezt az 5 hullámos struktúrát vizsgálnám meg egy kicsit, hogy miért volt már meg az 5 hullámunk. Ugye láttunk szép 2 ellenállás szintet, ugye, amit ellenállás zónát, amit meglátogatott az árfolyamon, és tényleg eladásokat tudott kiváltani, és igazából ebből a csúcsból tudtunk most elindulni lefelé. Nem érte el teljesen a célárunkat, ami nem túl szép, de igazából ez valószínűleg azért van, meg azzal indokolható, hogy tényleg az Ethereum is komoly eladásokban van. Na most, hogyha már megvolt ez az 5 hullám, akkor indokolható, és várunk egy korrekciót, mindenféleképpen, ahol már szerintem meg is volt egy A-B struktúránk. Láttunk egy nagyon szép korrekciót a 0,5-ös szintig erre, ez mindenféleképpen szép struktúra, viszont már elég hevesen indultunk lefelé, és át tudtuk törni itt a mozgó átlagot, ez nagyon fontos volt, hogy át tudjuk törni és retesztelni tudjuk, hogyha itt tudunk retesztelni, akár kisebb időintervallon meg tudjuk erősíteni, akkor itt mindenféleképpen további eladásokat fogunk látni. Viszont arra is érdemes figyelni, hogy erre lehet, hogy felülünk megint is el tudunk indulni, és ez volt a célja, bár eléggé kétlem, mivel nem tudtunk leszúrni komolyabb Fibó szintig. Mivel az Ethereum is még inkább bearish-be van, szerintem, és az én véleményem, az én elemzésem azt mutatja, hogy még inkább bearish lesz az Ethereum. A Solánától is várnék még sell-offokat. Itt a 4-es hullám szintjét is meglátogathatjuk, az adhat erőt, de elsősorban a 0,7-0,6-os Fibót vizsgálnám, és azt nézegetném. Itt az egész mozgás felhúzhatunk egy fix range-et, hogy esetleg a volume alapján tudjunk meghatározni erősebb szinteket. A point of control-t elég könnyedén törtük, ezért szerintem ez nem annyira mérvadó. Talán egy fokkal kisebb volumen található ebbe a szintbe, de ez sem annyira minimális, nem annyira kevés volume, hogy ezt nevezném egy low volume zónának, ami esetleg megdobhatna minket. Úgyhogy simán lehet, hogy itt egy komolyabb esést látunk, és ez a 0,7-0,6-os szint nem fog meg minket, attól függetlenül, hogy erős szint szokott lenni. Bármi kérdés van ezzel vagy más projekttel kapcsolatban, azt nyugodtan tegyetek fel a kommentekbe. Most azért akartam itt a Solánára fókuszálni a mai nap, mert itt ezért elég komoly mozgásokat láttunk, és kicsit át kellett variálni a chartot, megnézni, hogy mik a fontos szintek. Nyilván itt is, hogyha elindulunk bullish irányba, az valószínűleg azt jelenteni, hogy akkor itt egy C-t láttunk már kialakulva, erre fontos szint lesz ez. Ez a szint, ami egy 3-asnak volt az ellenállás, ennek törése, retesztje lehet az, ami azt jelzi nekünk, hogy már megvolt a C hullám. Ezt kétlem, de erre is érdemes figyelni, de ha bármi más kérdés van, azt nyugodtan tegyétek föl kommentbe, vagy Discordon, ott vagyunk a legaktívabbak, ott érdemes minket követni és velünk kommunikálni. Ismét el szeretném mondani, hogy a tegnapi nap megállapodtunk még egy tőzsdével, így már 2 tőzsdén is van affiliate programunk, ezeket érdemes kihasználni, nagyon sok ingyen bónuszhoz lehet hozzájutni, vagy deposit bónuszokhoz, illetve tényleg olyan tőzsdékkel működünk csak együtt, akik szerintünk is jó,
olcsó, megbízható, úgyhogy mindenféleképpen csekkoljátok a BingX-et és a KCX-et is, nagyon szerintünk tök szuper kis tőzsdék. Bármi kérdés van akár ezzel kapcsolatban, azt is jelezzétek. Mindenkinek további szép és profitokkal napot kívánok, sziasztok!